Hát a befektetési arany, az mindenképpen a színarany. Az ékszerarany az nagyon szép, meg nagyon jó, meg ha van az asszonynak egy születésnapja, akkor ugye csinálom, adom neki, de értékmegőrzése nem jó, éppen ezért, mert van előállítás költsége, van áfa költsége, különböző adóköltsége. Szóval az aranyat, tehát az aranyat, mint olyant, azt akkor szabad csak befektetésre használni, hogyha nem kell azonnal a pénz. Tehát arra nem szabad aranyat venni, hogy megveszem az aranyat hétfőn, és szerdán eladom megint. Biztos ráfizetés. 99%-os ráfizetés. Van egy ilyen nemzetközi piacon lévő valami, ez a Kitco. Ugye ezt minden nap meg lehet nézni, New Yorkban hogy néz ki az aranyára. Ma például ez a 24 órás arany, itt van a nyavajá is. Ez ma 35.593 euró, 1 kiló színarany. Most ez erősen változhat. Szombaton például egyetlen nap alatt 1000 eurót ment föl az aranyára. Tehát reggeltől estig 1000 euró volt drága. De ezt tudni kell, és ki kellene fogni, hogy mikor van ez. Ez ami abszolút bizonytalan, ennek nincs befolyásunk, az egész országnak nincs befolyása, mert ez világpiaci ár. Általában akkor, hogyha háborús hangulat van valahol, akkor az olaj is, meg az arany is megy föl, ha nincs, akkor arany is megy le. Arany volt már 14-12 ezer, és volt már 45 ezer euró is. Szóval aranybefektetés akkor érdemes, hogyha azt akarom, hogy maradandó érték maradjon a kezembe, és nem kell nekem az arany ára holnap, hanem ráérez nekem 2-5 év múlva is. Akkor aztán meglátjuk, hogy föl vagy. Általában hosszú évek során föl vagy az aranyára. Csak olyan üzletbe szabad aranyat venni, ami garancia arra, hogy ez valóban arany. Az aranyat nagyon sokan hamisítják. Én aranyban mindig befektetnék. Van egy régi-régi zsidó mondás, amikor azt mondja, sok pénzed van, mibe fektesd? Egyharmad részt ingatlanba, egyharmad részt értékpapírba, egyharmad részt aranyba. Valamelyik a három közül mindig megy. És ez igaz mondás. Szóval annak, akinek nincs pénze, csak arra van pénze, hogy holnap meg tudja venni a zöldborsó főzeléknek valót, az ne gondolkozzon az aranyba, és ne is vegyen aranyat magának, semmi értelme nincs. Aranyat annak szabad csak venni, akinek tényleg rendelkezésre több millió forint áll a rendelkezésre, és nem bántja az, hogy veszek 10 millió forintért egy kiló aranyat, vagy 11 millió forintért egy kiló aranyat, ezt elteszem, aztán majd egyszer előveszem, ha éppen. Mert az biztos, hogy a rizikója, hogy az arany változik, sokkal, de sokkal kevesebb, mint akár a valutának, akár a forintnak, akárminek. Ugye az sok mindentől függ az arany értéke, sok mindentől függ. De én mindenképpen azt mondom, hogy arany az arany.